Gondolkodott már azon, hogy mi a titka annak, hogy a kriptopénzzel biztosítsa a pénzügyi jövőjét. Ma belemerülünk a Novalus Prime világába, egy úttörő decentralizált kriptoprojektbe, amely talán az önpénzügyi felszabadításának kulcsa. A Novalus Prime nem csak egy újabb kriptoprojekt, hanem egy forradalom. A saját decentralizált, interoperábilis blokkláncának az év júliusában történő elindítását tervezi, a projekt már is hullámokat vert az év júniusában működésbe lépett decentralizált swapjával. Saját, Codexa nevű utility tokent használ, ezzel egy egyedülálló ökoszisztémát hozva létre, amely egyszerre biztonságos és jövedelmező. Az izgalmas az egészben az, hogy a Novalus Prime 100 és 25 ezer dollár közötti, bevezetés előtti softfunding csomagokat kínál. Vegyük például a Validator Pro csomagot, amely 25 ezer dollárért vásárolható meg. Ennek a csomagnak a megszerzése háromféle kriptovalutát, Codexa, HAI és Mosaic pretokeneket ajándékoz. Itt kezd érdekes lenni a dolog. Minden vasárnap éjfélkor minden Validator Pro csomag tulajdonosa kap egy bizonyos számú HAI és Mosaic pretokent az alapból. A várakozás fokozódik, mivel ezek a tokenek az önbirtokában maradnak, készen arra, hogy a Mosaic blokklánc elindításakor eladhatóak legyenek. Ami a Mosaic pretoken értékét illeti, azt a piac határozza meg. A múltbeli tapasztalatok és a kriptopiac elmúlt évtizedbeli gondos megfigyelése alapján azonban a Mosaic értéke várhatóan a következő 2 évben eléri az 50 dollárt. Képzeljük el a következőt. Ha ma megvásárolja a Validator Pro csomagot, 2 éven belül körülbelül 3 millió dolláros nyereségre tehet szert. Ez nem vadtalálgatás vagy irreális előrejelzés, hanem a kriptopiac gondos elemzésén és megértésén alapuló számítás. De az előnyök itt még nem érnek véget. A Validator Pro csomag a Validator jogokat is biztosítja, ami egy rendkívüli, élethosszig tartó passzív jövedelmet biztosít. Megkérdezheted, hogyan garantálja mindezt a Novalus Prime? A válasz a decentralizációban rejlik. A programozási vonalak, más néven okos szerződés, nyílt forráskódban íródtak, és az egész kriptoközösség számára elérhetőek, hogy ellenőrizhesse őket. Ez az átláthatóság teszi a Novalus Prime-ot egy bizalom nélküli projekté, amely a motto szerint működik: biztosítsd a jövődet örökre. Ha tehát egy virágzó pénzügyi jövőt szeretne feltárni, és a kriptoipar forradalmi mozgalmának részese szeretne lenni, a Novalus Prime az önjegye. Érezd a Novalus Prime szellemét, és lépj be a határtalan lehetőségek birodalmába. Biztosítsa a jövőjét örökre. Csatlakozzon a Novalus Prime-hoz még ma!